Kedves nézőim, kedves hallgatóim, nagyon sok szeretettel üdvözlöm mindannyiukat, mindenkit, aki most a tévé előtt ül, vagy később majd a neten fog megnézni. Köszönöm, hogy ezt a napot is megértem, és köszönöm, hogy a Szent Istent, a mennyei atyámat ezen a mai napon is magasztalhatom. Hálás az én szívem minden jóságáért, amit nap mint nap éreztet velem. Mikor hozzám jönnek a betegeim, vagy barátok, bárkivel, akivel beszélgetünk, mindenki azt mondja, hogy Katalin, annyira kifordult ez a világ a sarkából. Olyan más lett minden. Vannak, akik a Covidra akarnak fogni mindent, de aki egy kicsit is Biblia olvasó, az megjegyzi, meg van írva. A szeretet meghidegül, a gonoszság megsokasodik. És ezt most már tapasztalhatjuk minden nap. Milyen tanácsot ad nekünk az Úr Pál apostol által a rómabeliekhez írt levélben? Ne szabjátok magatokat a világhoz, hanem változzatok el a ti elméteknek megújulása által, hogy megvizsgáljátok, hogy mi az Istennek jó, kedves és tökéletes akarata. Ennek az órának azt a címet adtam, lelki megújulás. Imádkoztam a Szentlélek, mutassa meg, hogy mire van most szükség. De ahhoz, hogy lelkileg megújulunk, változni kell gondolkodásunknak, elméteknek megújulása által megvizsgálni, mit hogy tettünk eddig, miben kell megtérnünk. Az utolsó napok eseményei című könyvből ezt a tanácsot kapjuk. Ébredésnek és megújulásnak kell bekövetkeznie a Szentlélek szolgálata alatt. Az ébredés és a megújulás két különböző dolog. Az ébredés jelzi a lelki élet megújulását, az én és a szív erejét serkenti a lelki halálból való felébredésre. A megújulás változást jelent a szervezésben, az eszmékben, az elméletekben, a magatartásban, és természetesen a gyakorlatban is. A megújulás nem termi meg az igazság jó gyümölcseit, ha csak nincs kapcsolatba a lélek ébredésével. Az ébredés és a megújulás kijelölt munkájukat végzik, és ennek érdekében egyesülnek. Nagyon komoly példát találunk az Ószövetségben, és most gondolkodjunk el azon, hogyan látta Izrael illetét Illés, és mit kért ezért az Úrtól népei érdekében. A Proféták és Királyok című könyvből fogok idézni többször. A hitetlenség acélfalként merett a választott nép és ereje forrása közé. A hegyekben visszavonulva Illés megrendülve figyelte ezt a nagy hitehagyást. Gyötrődő lélekkel könyörgött az Istenhez, hogy állítsa meg gonosz útjáról eddig kedvelt népet. Ha szükséges, látogassa meg ítéletével, hogy a maga valóságában lássák a mennytől való elpártulásukat. Illés szerette volna, ha megtérnek, és Isten meghallgatta imáját. A Baál imádók azt állították, hogy az ég kincsei, a harmat és az eső nem Jahvétől származnak, hanem a természetben uralkodó erőktől. És hogy a föld a nap teremtő energiája által hozza gazdag gyümölcsét. Milyen üzenetet kellett vigyen Illés a királynak? Itt megjegyzi a vajtesvérnő, ha nem bízott volna teljesen abban, akinek szolgált, soha nem jelent volna meg Akháb előtt. Az üzenet, él az Úr, az Izrael Istene, aki előtt állok, mondta, hogy ez esztendőben sem harmat, sem esző nem lészen, hanem csak az én beszédem szerint. Illés életét kockáztatva bátran teljesítette megbízatását. Az Úr előtte ment, és egyengedte az ő útját. Most azt mondta neki, menj kelet felé, és rejtezzél el a Kérit patakja mellett. És azt is tudjuk, hogy az Úr gondoskodott neki táplálékról is, vízről is. Mit olvasunk tovább a bizonyságtételben? Néhány hónap múlva kiszáradt a föld, amelyet sem harmat, sem eső nem öntözött. Mit tettek most Izrael vezetői? A népet vezetőik mégis arra buzdították, hogy bízzanak Baál hatalmában. Ne törődjenek Illés üres jóslatával. A papok még mindig bizonygatták, hogy az eső Baál hatalmának köszönhető.
ne féljetek Illés Istenétől. Kik biztatták a néped? Izrael papjai. Kik álltak a hamis Isten mellett? Izrael papjai, a vezetők. Hogyan jellemző őket az Úr? A 80. oldalon. Miért jutottak erre az állapotra? Ez van írva. Büszkeségükben és hamis imádatuktól megtébolyultan nem akartak Isten erős keze alatt megalázkodni. Jézabel nem volt hajlandó elismerni, hogy az asszály Jahve büntetése. Makacsul kitartott elhatározásában, hogy szembeszáll a menny Istenével. Szinte az egész Izraellel együtt azzal vállalta Illést, hogy ő az oka minden gyötrelmüknek. Rettenetes lehetett a szülőknek. Nézzük meg, mi van írva. Apák és anyák nem tudtak gyermekeik szenvedésén segíteni. Szemük előtt haltak meg. A hitehagyó Izrael mégse volt hajlandó megalázkodni Isten előtt. Milyen komoly figyelmeztetést olvashatunk tovább. Izrael hitehagyása félelmesebb veszedelem volt, mint az éhínség minden halmozott borzalma. Követeket küldött hozzájuk ilyen üzenettel. Térjetek meg gonosz utaitokról, hiszen miért halnátok meg, ó Izrael háza? Ha felfigyelnek a hívásra, ha Bált otthagyva az élő Istenhez térnek, soha nem hangzott volna el Illés ítéletet hirdető üzenete. De az intések, amelyek az élet illatát jelenthették volna, a halál illatát hozták. Önérzetükben sértették meg őket, és megharagudtak a követekre. Most pedig mélységesen gyűlölték Illés prófétát. Illés jövendőlése félelmetesen teljesedett. 3 éven át városról városra, országról országra keresték a csapás meghirdetőjét. Mi történt ekkor? Illés megüzente Abdiással, Akháb királynak, hogy találkozni akar vele. És mit kérdez az találkozáskor a király Illéstől? Te vagy az Izrael megháborítója? Az csak természetes, hogy a törvény áthágolja Isten követére hárítja a felelősséget a csapásokért, amelyek biztosan utolérik az igazság útjáról letérőket. Akik a sátán hatalma alá helyezik magukat, képtelenek úgy látni a dolgokat, mint ahogyan Isten látja. Amikor az igazság tükrét eléjük tartják, felháborodnak azon a gondolaton, hogy megfedik őket. Bűntől elvakultan nem hajlandók megtérni. Hogyan írja tovább, vájtesvérnő? Hogyan válaszol Illés? Nem én háborítottam meg az Izraelt, jelentette ki Illés bátran, hanem te és a te atyád háza azzal, hogy elhagytátok az Urat és az ő parancsolatait, és a Baál útján jártok. És hogyan folytatja? Ma is szükség van a szigorú durgálásra, mert súlyos bűnök választják el az embereket Istentől. A hitetlenség gyorsan divattá vált. Komoly gondolatokkal van folytatva az írás. A sokszor elhangzó udvarias prédikációknak nincs tartós hatásuk. A trombita bizonytalan hangot ad. Isten szavának világos, súlyos igazságai nem hatolnak az emberek szívébe. Az emberek tetszését kereső lelkészek, akik így kiáltanak, nyugalom, amikor Isten nem hirdet békét, alázzák meg szívüket Isten előtt, és kérjenek bocsánatot a kétszínűségük és elkölcsi gyengeségük miatt. Nem fele barátjuk iránti szeretetből tompítják a rájuk bízott üzenet élét, hanem mert önmaguk iránt elnézőek, és szeretik a kényelmet. Akikben él ez a szeretet, azok nem kerülik meg az igazságot, hogy megmeneküljenek a nyílt beszéd kellemetlen következményeitől. Mit kell tegyenek Istennek szolgái? Amikor lelkek vannak veszélyben, Isten szolgája nem törődik önmagával, hanem mondja az igét, amelyet Isten mondott vele. Nem hajlandó a bűnt mentegetni, vagy szépítgetni. Bárcsak minden lelkész megértené, milyen szent az a szolgálat és az a munka, amelyet végez, és Illési bátorságot tanúsítana. Majd tovább. Illés Akháb előtt állt.
Felszólította a királyt, gyűjtse össze az egész Izraelt a Kármel hegyére. Baál 450 profétáját, és az Aserának 400 profétáját, akik Jézabel asztaláról éltek. Illés úgy adta ki ezt a parancsot, mint aki Jahve közvetlen közelében áll. Bele tudunk gondolni, milyen határozott lehetett? Istenben bízva. Hogy van folytatva tovább? A proféta bátran állt a sokaság előtt, nem félt és nem szégyenkezett. A nép nyugtalanul várta, hogy megszólaljon. Illés először Jahve lerombolt oltárára nézett, majd a sokaságra, és úgy kiáltott, mintha a trombita szólt volna meg. Meddig sántikáltok kétfelé? Ha az Úr az Isten, kövessétek őt, ha pedig a Baál, kövessétek azt. A nép nem szólt egy szót sem. Abban a népes gyülekezetben nem volt senki, aki Jahvéhoz való hűségéről tanúságot mert volna tenni. A megtévesztés és elvakultság sötét felhőként terült el Izraelen. Ebben a válságos pillanatban makacsul álltak. Nem foglaltak állást Isten mellett. Kicsoda? Isten népe, az izraeliták. Én ezt régen is nagyon sokszor átrágtam már. Ott van egy tömeg, közöttük sok-sok pap, és nem volt senki, aki kiállt volna Istenük mellett, illetve követe mellett. Hogyan folytatja a testvérnő? Az Úr utálja, ha valaki közömbös és hűtlen, amikor az ügye válságba jut. Míg Izrael a Kármelen kétségeskedett és tétovázott, Illés hangja ismét megtörte a csendet. Én maradtam meg csak egyedül az Úr profétái közül, míg a Baál profétái 450-en vannak. Mit kér? Adjatok azért nékünk két tulukot, és ők válasszák ki maguknak az egyik tulukot, amelyet vagdaljanak darabokra, és rakják a fákra, de tüzet ne tegyenek alája. Én pedig elkészítem a másikat, amelyre fákat rakok, de tüzet én sem teszek alája. Akkor hívjátok segítségül a ti isteneteknek nevét, és én is segítségül hívom az Úrnak nevét, és amely Isten tűz által felel, az az Isten. Megtették? Előnyt adott a Baál profétáinak? Igen. A hamis papok oltárok köré gyűltek, és ugrálva, vonaglással, sikoltva, hajukat tépve kiáltották: Baál, hallgass meg minket! Mikor pedig a dél elmúlt, profétálni kezdtek, egész az esti áldozatig. De akkor sem lett se szó, se felelet, se meghallgatás. A nép egész nap szemtanúja volt a megtévesztett papok felvonulásának. Látták az oltár körüli vad ugrálásukat, rémületten nézték a borzalmas sebeket, amit a papok magukon vágtak. Alkalmuk volt elgondolkodni a bálványimádás oktalanságán. És gondoljuk meg jól, még most sem álltak ki az igaz Isten mellett. Ezután elérkezett az estéli áldozás ideje. Illés hívta a népet: jöjjetek én hozzám. Ő a megrongált oltárhoz lép, ahol az emberek azelőtt a menny istenét imádták, és kijavítja. Mikor elkészült, ákot húzott körülötte, miután rendben rakta a fát, és rátette a tulukot, rátette az áldozatot az oltára, és megparancsolta a népnek, hogy árasszák el vízzel az áldozatot és az oltárt. Háromszor csináltatta meg belük úgy, hogy a víz lecsurgott az oltárról, és még az árok is tele lett vízzel. A Baál papjai nem losolták meg az áldozatukat vízzel, és így van folytatva. És ezután őszintén, tiszta szívvel imádkozott. Mennyire lényeges ez a mondat, tiszta szívvel imádkozott. Hallgass meg engem, Uram, hallgass meg engem, hogy tudja meg a nép, hogy te vagy az Úr, te vagy az Isten, és te fordítod vissza az ő szívüket. Mi történt? Alig, hogy véget ért Illés imája, az égből lángok, mint fényes villámok szálltak alá a kijavított oltárra. Elhamvasztották az áldozatot, és felnyolták a vizet az árokból, még az oltár köveit is megemésztették. Mit látott a nép?
a baálpapok ugrálásait, saját testük vagdosását, kiáltásait, és illés, egyszerű és őszinte imáját. A hegyen az emberek megilletődve arcra borultak a láthatatlan Isten előtt. Már tudták, hogy mi a kötelességük. Meg kell vallaniuk, hogy illés Istene, atyáik Istene, akinek engedelmességgel tartoznak, és ezért egy emberként kiáltották, az Úr az Isten, az Úr az Isten. És tudjuk, hogy ezután a Baál papjait megölték mind, egy sem maradhatott életben. Baál prófétái megölésével hatalmas lelki megújulás útja nyílt meg az északi királyság 10 törzse között. Illés rávilágított hitehagyásukra. Felszólította őket, alázzák meg magukat, és térjenek az Úrhoz. A menny ítéletét végrehajtotta. A nép beismerte bűneit. Megvallották, hogy atyáik Istene az élő Isten. Most pedig a menny visszavonja az átkot, és megújulnak az élet földi áldásai. Milyen felszólítást küld az Úr népének Jeremiás próféta által? Térj meg, elpártolt Izrael! Akkor nem haragszom rátok, mert én hű vagyok, így szól az Úr, nem tart örökké haragom. Csak ismerd el bűneidet, hogy hűtlenül elhagytad Istenedet, az Urat. Térjetek meg, elpártolt fiaim, így szól az Úr, mert én vagyok uratok, meggyógyítlak benneteket, bár elpártoltatok. Önkéntelenül eszembe jut egy régi kedves testvérünk, a Farkas István atyafi Biblia órái, kinek szavai most is fülemben csengenek. Gyakran idézte Biblia óráiban a Jóel próféta szavait a második rész 12. versétől. Mi van ott írva? De még most is így szól az Úr. Térjetek meg hozzám teljes szívetek szerint, bőtöléssel és sírással és kesergéssel is, és szíveteket szaggassátok meg, ne ruháitokat, úgy térjetek meg az Úrhoz, a ti Istenetekhez. Mert könyörülő és irgalmas ő, késedelmes a haragra és nagykegyelmű, és bánkódik a gonosz miatt. Most átlépek egy kicsit az Új Szövetségbe. A kérdés az, milyen tanácsot kaptak az Úrtól Keresztelő János szülei? A Détrend és táplálkozás című könyvből idézek. Krisztus első eljövetele körüli időkben Gábriel angyal a Manoának adott hasonló üzenettel ment Zakariáshoz. Megmondta az idős papnak, hogy felesége fiút fog szülni, akit Jánosnak nevezzenek. És lészentenéked örömödre és vigasságodra, mondta az angyal, és sokan fognak örvendezni az születésén, mert nagy lészen az Úr előtt, és jönnek a feltételek. Bort és részegítő italt nem iszik, és betelik szent hülekkel, még az ő anyjának méhében. Az ígéretnek egy gyermekét szigorú, mértékletes szokásukkal kellett felnevelni. A lelki megújulás fontos feladatát kellett rábízni, hogy utat készítsen Krisztusnak. Mennyire fontos a lelki megújuláshoz is egy egészséges Isten akarata szerinti élet? Mit tett ő? Keresztelő János? Közvetlenül a megígért messiás megjelenése előtt Krisztus előfutára az üzenetet hozta. Térjetek meg, vámszedők és bűnösök, térjetek meg, farizeusok és sadiceusok, mert elközelített a mennyeknek országa. A proféták és királyokból idézek. Ma Istentől megbízott hírnökök Illés és Keresztelő János lelkével és erejével felhívják az ítéletre megérett világ figyelmét a kegyelem idő utolsó óráival és Krisztus Jézusnak a királyok királyának és urak urának megjelenésével kapcsolatban hamarosan bekövetkező ünnepélyes eseményekre. Isten nem sokára megítél minden embert e testben véghez vitt tettei alapján. Milyen felszólítást kapunk a második kötetből? Mit kell tegyenek a szülők, hogy a lelki megújulás naponta elérjük? Hol kell kezdeni ezt a munkát? Ezt írja bájtesvérnő. Elkeseredés folytogat. Annyira gyötrődik a lelkem, hogy szavakkal ki sem tudom fejezni. Ti meg csak alusztok tovább.
Kíváncsi lennék, hogy a sínai villámlása és mennydörgése fel tudná-e ébreszteni ezt a gyülekezetet? Felriasztaná-e titeket apák és anyák, hogy családotokban hozzáfogjatok a lelki megújulás eléréséhez? Tehát hol kell kezdeni a lelki megújulást? A családokban. Tanítsátok, neveljétek gyermekeiteket. Oktassátok őket, hogyan kerüljük el korunk vétkeit és romlottságát. Ehelyett mégis sokan csak azon törik a fejüket, miként szerezhetnének néhány ínyenc falatot, vajat, tojást, húst, tálalatok asztalotokra. Gyermekeitek is ezeket fogyasztják. Pontosan azzal tápláljátok őket, ami állati szenvedékeiket korbácsolja fel, majd eljöttök az Isten tiszteletre, és könyörögtök Istenhez, hogy áldja és mentse meg gyermekeiteket. Mit gondoltok, meddig hatolnak fel imáitok? Hangzik a kérdés. Előbb még kötelesség vár rátok, mikor mindent megtettetek gyermekeitekért, amit Isten rátok bízott, akkor bizodalommal igényelhetitek a különleges segítséget, melyet Isten ígért nektek. A következő kérdés így hangzik. Milyen munkával segíthetjük elő a lelki megújulást? Terjesszék iratainkat, kezdeményezzenek beszélgetéseket, és Krisztus lelkületével imádkozzanak azokért és azokkal, akiket meglátogattatok. Ez az a tevékenység, ami felkölti a kutatás és a lelki megújulás szellemét. Nagyon fontos figyelembe venni a Pál apostol által írt Úr tanácsát. Kísértsétek meg magatokat, ha hitben vagytok-e? Miért? Milyen figyelmeztetést kapunk az első kötet szemelvényből? Sokan önelégülten tekintenek vissza azokra az évekre, amikor kiálltak az igazság mellett. Véleményük szerint az egykori megpróbáltatásokért és engedelmességért megillető őket a jutalom. De az Isten dolgaiban való hajdani tapasztalatuk csak bűnösöbbeké teszi őket Isten szemében, amiért nem tartottak ki becsületességben, és nem haladtak előre a tökéletességre. Az elmúlt év hűsége sohasem teszi jóvá az idén elkövetett hanyagságunkat. A tegnapi igazmondás nem teszi jóvá a mai hazugságot. Mire vagyunk felszólítva? Mit kell tennünk? Közeledjetek Istenhez! Nem szemlélhetjük jóságát és irgalmasságát, hibáinkra való ébredés és magasabb szintre emelkedés nélkül. Ha közeledünk, ő is közeledni fog hozzánk. Az Úr közeledni fog ahhoz, aki bevallja testvéreinek ellenük elkövetett vétségeit, majd alázatosan és megtört szívvel Istenhez folyamodik. Bűnbevallás nélkül nincs bűnbocsánat. Milyen bátorítást olvashatunk a nagy küzdelemből? Mielőtt Isten utoljára meglátogatná ezt a földet ítéletével, az Úr népének soraiban olyan lelki ébredés lesz, amelyre az apostoli idők óta nem volt példa. Isten lelke és ereje kijár a népére. Akkor sokan elkülönülnek azoktól az egyházaktól, amelyekben a világ szeretete kiszorítja az Isten és igéje iránti szeretetet. Sokan, lelkészek és egyháztagok boldogan elfogadják azokat a nagyszerű igazságokat, amelyeket Isten ebben az időben hirdet, hogy elkészítsenek egy népet az ő dicsőséges második eljövetelére. A lelkek ellensége gátolni akarja ezt a munkát. Mire kell nagyon vigyáznunk? Nagy vallási érdeklődés látszatát kelti. Tömegek újjonganak majd azon, hogy Isten csodálatos munkát végez értük. Pedig ez más lélektől származik. Sátán a vallás leple alatt próbálja meg kiterjeszteni befolyását a keresztény világra. Komoly időket élünk. Sátán és gonosz angyalai hatalmas erővel tevékenykednek, és a világ az ő oldalukon van, őket segíti. Hitvalló szombattartók, noha állítják, hogy hisznek a komoly, fontos igazságban, a sötétség összefogó erőivel egyesítik erejüket, hogy kisiklassák és lerombolják, amit Isten építeni akar. Tevékenységüket úgy jegyzik fel, mint akik visszatartják Isten népe közt a lelki megújulás haladását.
mutatott meg az Úr vájtestvérnőnek. Láttam, hogy a maradék nincs előkészülve arra, ami a földre elkövetkezik. A közömbösség államkorhoz hasonlóan nehezedik azoknak a lelkére, akik azt állítják, hogy az utolsó üzenet korában élünk. Félelmetes ünnepélyességgel kiáltott a kísérő angyalon. Legyetek készen, ismét mondjam, legyetek készen. Mert az Úr rettenetes haragja csak hamar eljön. Kegyelemmel nem elegyített haragja csak hamar kijöntetik a földre, és ti nem lesztek készen. Szíveteket szaggassátok meg, és ne ruháitokat. Igen nagy munkát kell végezni a maradék népért. Milyen komoly intéssel akarta Jeremiás proféta felrázni az ő népét. A 7. részben. Jobbítsátok meg a ti utaitokat és cselekedeteiteket, és veletek lakozom e helyen. Ne bízzatok hazug beszédekben, az Úr temploma, az Úr temploma, az Úr temploma ez. Mert ha csak valóban megjobbítjátok a ti utaitokat és cselekedeteiteket, ha igazán ítéltek az ember között és fele barátja között, akkor lakozom veletek e helyen. De milyen bátorító üzenetet kapunk Pál apostol által? Megigazulván azért hit által, békességünk van Istennel, ami Urunk Jézus Krisztus által. Róma beléghez itt levélben. Az 1888-ban megtartott generál konferenciára a jelenések 18 angyal leszállt, hogy az ő munkáját megtegye. Itt hirdették, mint Isten választott eszközei Jonas és Wagoner atyafiak a jelenések 18 angyalának üzenetét. Mi volt ez? A hitáltali megigazulás üzenete. Mi a hitáltali megigazulás? Az Isten műve, ahogy porba veti az ember dicsőségét, és végbe viszi az emberért azt, amit az ember a maga erejében megtenni nem képes. Mihelyst megismeri az ember az ő nyomorult voltát, már is készen van arra, hogy felöltöztessék Krisztus igazságának ruhájába. Jézus Krisztus, ami példaképünk. Hogy van itt írva? Porba veti az ember dicsőségét. Jézus Krisztus ott hagyta a mennyei otthont, a dicsőséget, a királyi tront, az angyalok társaságát. Jézus Krisztus lejött értünk, minden bűnös emberért, hogy elszenvedje a legkínosabb halált, a kereszthalált, hogy vérével eltöröltethesse a mi bűneinket. De csak azt, Róma beliekhez levélben írva van, az előbb elkövetett bűnöknek elnézése miatt. A hitáltali megigazítás csak az előbb elkövetett bűnökre van. Ma át kell adni magunkat Istennek. Milyen tanácsot kapunk a Krisztus a mi igazságunk című könyvből? A hitáltali igazság nem formalizmus. A kettő ellentétes egymással. A hitáltali megigazulás egy tapasztalat, egy valóság. Az élet teljes átformálódását tartalmazza. Akik beléptek ebbe az új életbe, mély bűnbánatot tapasztaltak, és bűneiket őszintén szívből megvallották, és el is hagyták. Mennyei Urunkhoz hasonlóan megtanulták szeretni az igazságot, és gyűlölni a hamisságot. És mivel hitáltal megigazultak, békességük van Istennel. Tehát megbánták bűneiket, megvallották bűneiket, és el is hagyták. Milyen kérdések vannak nekünk feltéve a második kötetben. Nagyon szép. Mikor Jézus eljön, hogy magával vigye hűségeseit, szeretnéd-e, ha így szólna hozzád? Jól van, te derék hűséges szolga. El szeretnéd-e távolítani jellemedből mind a tökéletlenséget, hogy hiány nélkülnek találjanak Isten ítélő széke előtt? Ha igen, oly feladat vár, amelyet senki helyetted ellenem végezhet, egyénileg vagy felelős Isten szemében. Világosságban járhatsz, naponta erőt nyerhetsz Istentől, hogy legyőzz magadban minden tökéletlenséget, és végül ott legyél Isten országában a hűek, az igazak és a szentek között. Ne adj utat a kísértésnek. Az ellenfél bosszantani fog, uralkodni próbál értelmeden, hogy bűnbe ejtsen. De te állj ellene az ördögnek, és elfut tőled. Közeledj Istenhez, és közeledni fog hozzád. Mikor jön, ha Jézus hozzánk, ha mi közeledünk felé?
Nekünk kell közelni Krisztushoz. Kinek? Mindenkinek. Hiszen Jézus mindenkit egyformán hív magához. Jézus mindenkiért egyformán ontott a drága szent vérét. Rajtunk múlik, hogy értékeljük-e, hogy tudjunk készen lenni, mikor eljön. Komoly mondat a következő. Mikor Jézus eljön, a jellem nem változik el. A jellemépítésnek a próbaidő órái alatt kell folynia. Akkor látható lesz, hogy ki nyeri el az áldást. Idézi jeleneseket, boldogok, akik megtartják parancsolatait, hogy joguk legyen az életnek fájához, és bemehessenek a kapukon a városba. Kedves hallgatóim, kedves nézőim, én hiszem, hogyha őszintén engedjük, hogy hit által Isten megigazítson bennünket, hogy beismerjük, megvalljuk, megbánjuk minden bűnünket, és elhagyjuk, akkor már itt e földön meg fog történni a lelki megújulás életünkben. Ez az én imám mindenkiért. Amen.